Amikor csalókkal foglalkozom, többnyire olyanokat szoktam felidézni, akik valamilyen multiplayer játékban mások játékélményét teszik tönkre illegális csalásokkal, amikkel előnyökhöz juthatnak. De mi a helyzet a legális csalásokkal? Tudjátok, amiket régen a fejlesztők bepakoltak a játékba, és sokszor egy kóddal vagy akár egy konkrét cheat menüből érhettél el? Ezeknek az eredeti funkciójuk amúgy az volt, hogy a tesztelés, debugolás során a fejlesztők kapjanak egy kis könnyebbséget, hogy gyorsabban oda mehessenek egy adott részlethez, mondjuk egy God Mode, meg egy no clipping segítségével. Aztán a játékosok mégis felfedezték őket, és hagyománya lett, hogy ilyenek bekerülnek a játékokba, és nyilván annak is, hogy a fejlesztők elpoénkodják. Na most arra gondoltam, hogy az Unibet támogatásával ma összegyűjtöm a legviccesebbeket és legőrültebbeket, amiket találtam egy videóba. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjunk is bele! És mindjárt egy legendásan vicces trollkodással a fejlesztőktől. Az első Tomb Raider játék megjelenése után felröppentek a pletykák, hogy van a játékban egy titkos kód, amivel Laráról le lehet venni a ruhákat. Nyilván akkoriban az egykezes gamerek ki voltak éhezve valami ilyesmi sztorira, úgyhogy iszonyúan terjedt a játékosok körében, még volt gaming magazin is, aki írt róla, viszont a kód természetesen nem létezett, egy városi legenda volt csupán, vagy talán egy szándékos hoax. Viszont mire a játék második része megjelent, a fejlesztő Core Design úgy döntött, megtrollkodja egy kicsit a játékosokat, akik a híres kincsvadászt kompromittáló külsővel akarják elkapni. A híresztelések szerint saját maguk terjesztették el egy pletykát, miszerint egy bizonyos gombsorrendet lenyomva Laráról tényleg lekerülnek a ruhák. Ha meggyújtunk egy jelzőfényt, egyet előrelépünk, egyet hátra, háromszor körbeforgunk bármelyik irányba, aztán hátra szaltózunk, megkapjuk, amire vágyunk. És aztán amikor a játékosok ezt kipróbálták a játékban, igen. Őszintén amúgy nem találtam fix 100% megerősítést arra, hogy ezt valaha hirdette a fejlesztő csapat pucérlára kódként, de valaki az interneten biztos hirdette így, úgyhogy higgyük el a történetet. Amúgy sem tragikusan más a sztori, ha nem igaz. És ha felmerülne benned a kérdés, igen, a nemrég megjelent 1.3 remasterben is megtalálta a kód, és trollkodják is vele a streamereket. Már a csalókat trollkodó játékok kapcsán meséltem a Banjo-Kazooie cheat rendszeréről. Itt egy speciális szobában kellett betűkön ugrándozva beütni a mindenféle csalásokat, amik mindenféle dolgokban segítettek gyorsabban haladni a játékban. De ha túl sokat írsz be, akkor jön Gruntilda és effektíve kitörli a mentésedet. De ezt már elmeséltem. Viszont most a legviccesebb cheat kódot akarom bemutatni, aminek annyira semmi értelme nincs, hogy már csak ezért rohadt vicces. Tehát van egy bónusz mini játék a játékon belül, ahol Banjo házában az egyik kép Buttlesről elkezd hozzánk beszélni, és mindenféle puzzle-öket kell kirakni. Ha ezeket helyesen csináljuk, cheat kódokat kapunk érte, amik igazából egyáltalán nem segítik a játékot, csak poénosak. Nagy fejet adnak, vagy nagy lábat, vagy vékony testet, stb. A legutolsó jutalomként viszont egy olyat kapunk, hogy Wishy Washy Banjo. Ha ezt beírjuk, akkor Banjo és Kazooie átalakulnak egy mosógéppé. Igen, egy nagy kockává, ami ugyanúgy ugrál és pattog a pályán, mint előtte milyen állt akar lenni Banjo, hogy medve? Oké, szóval ugyanúgy pattog, mint előtte medve formában. Voltak, akik próbáltak ebben a formában végigjátszani a játékot, és sajnálatos módon amúgy nem lehetséges, de legalább vicces mosógépként ugrálni. Annak idején a The Weather Girls eleve azért kapta a nevét, hogy elénekeljék az It's Raining Men című számokat, ami szimplán arról szól, hogy egy különös időjárási jelenségnek köszönhetően férfiak hullanak az égből. Ennek a két éneklőhölgy különösen örült, és az egész szám kb. Arról szól, hogy milyen jó, hogy milyen sokféle férfi van, és mindenkinek más az ízlése. Holott valóságban a tény, hogy emberi lények esnek az égből, az egy borzasztó látvány lehet, hiszen a videóklippel ellentétben nem valószínű, hogy mind cuki kis esernyőkkel esnek majd, ami lassítja az esésüket. Na jó, de Dani, hogyan viharban, érted, viharban jön ez a vicces csalásokhoz? Nos, a Saints Row 2 egyik csalásáról jutott ez eszembe, hiszen a játék demonstrálja, hogy az It's Raining Men hogy is nézne ki, ha szó szerint értelmezzük. Igen, a Raining Pedestrians csalásnak köszönhetően szimplán csak emberek esnek az égből, és ezen lezuhannak és meghalnak. Mi értelme van ennek az egésznek? Mi értelme van bárminek a Saints Row-ban? Nehéz választ adni rá, de vicces. Nemrégiben láttam egy TikTokot, ahol egy amerikai töritanár magyarázza, hogy milyen nehéz volt megértetni a diákjaival, hogy annó Kennedy volt a szexi elnök. Ma, ha ránézel a képére, nem igazán érthető, hogy miért tartották őt annyira vonzónak, de igen, a kor követelményei szerint
Meg hogyha az akkori politikusat végignézed, ő volt a szép fiú. A tévé korábban szívesebben nézték őt az emberek, mint bármelyik korábbi elnököt. Na most, valami hasonló a helyzet azzal is, hogyha viccesnek próbálom nevezni a Big Head cheat kódokat. Nehéz megérteni, hogy a 90-es évek vége, kora 2000-es években minden videójátékfejlesztő elképesztően viccesnek találta azt, hogy a játékba berak egy Big Head módot, ahol az összes karakternek nagyobb a feje. Mármint el tudom képzelni, hogy valakinek mai szemmel is vicces, de régen kicsit ki voltunk éhezve a viccekre, és ez valahogy akkor sokkal viccesebbnek tűnt, mint ma. Az első játék, ami ilyen cheat kódot tartalmazott, az a Nintendo 64-es legendás James Bond játék, a GoldenEye volt, és itt ugye effektív haszna is volt az egésznek. A nagyobb fej nyilván azt is jelentette, hogy a hitbox is nagyobb, tehát könnyebb volt headshotokat lőni. De a lényeg ikonikusan poénos cheat kód lett ebből a Big Head módból, amit itt amúgy DK módnak hívtak a Donkey Kongra utalva, de azóta a Big Head lett más játékokban. És tényleg a korabeli játékok szinte mind tartalmaztak utalást erre. Nyilván az is benne van a dologban, hogy a videó elején is említettem, hogy a cheat kódok nagy része fejlesztői eszköz volt, hogy ellenőrizhessenek dolgokat a játékban. Könnyen lehet, hogy ez a Big Head mód is szimplán arra volt jó, hogy az arc grafikáját, arc animációkat könnyebben lássák akkor is, ha mondjuk nem teljes képernyőn, hanem kis debug ablakban nézik a játékot. Aztán voltak olyan easter egg-ek és cheat kódok, amik megint csak a hasonló viccesség kategóriájába esnek, tehát hogy ma nehéz érteni, a disco mód. Amikor volt egy magát komolyan vevő játék és belerak valami olyasmit, ami teljesen nem illik a hangulatához. Ehhez most épp a túrokat akarom kiragadni, a legendás Dino vadás játékot, ahol volt egy kód, amivel bekapcsolhattad ezt a disco módot. Igen, a falak színesen vibráltak, az ellenfelek elkezdtek táncolni, meg fura zene szólt. És még a Dino is táncol. Nagyon más a vérce, tényleg, hogy mi volt vicces régen és ma. Hey John, a diszkónak vége. Mit mond? Na hát! Amikor eredetileg kezdtem tervezni ezt a videót, ez a következő cheat kód volt az, ami inspirált, és eredetileg ilyen horrorosra terveztem volna, mert baszki, ez a Sims 2 cheat kód így néz ki. Aztán rájöttem, hogy ez az egész inkább viccesebb, mint félelmetes. Plusz nem sok olyan igazán félelmetes cheat code volt, úgyhogy maradtam ennél. Tehát a Sims 2-ben találunk egy csalást, ami szimplán csak ennyi. Stretch skeleton, vagyis csontváz nyújtás. A cheat mezőbe csak ezt a szót kell beírni, és utána egy számot, az egyes az eredeti magasság, és gyakorlatilag a sim különböző csontjainak a szorzóját állíthatod be vele. Ha felére állítod, minden csontja fele akkora lesz, ha kettőre, akkor kétszer akkora. Így amúgy, ha nem változtatsz túl sokat az eredetin, akkor lehet egészen hihető kisnövésű vagy Marfan-szindrómás embereket is belerakni, de túlzóan nagy és kis számokkal egyre bizarrabb verziók is kijöhetnek. És igen, az egyik leglegendásabb vicces cheat kód, ami biztosan sokatoknak ismerős, az az Age of Empires 2-ben a Shelby Cobra. A How do you turn this on, vagyis hogy kell ezt bekapcsolni kódot begépelve, egy kék Shelby Cobra jelenik meg a képernyő közepén. A legendás versenyautó az összes többi egységnél gyorsabban tud mozogni, és meglepő módon köveket dobál, ezzel pillanatok alatt végezve az ellenfeleinkkel. Semmi értelme nincsenek a kódnak, de tipikus emléke szerintem sokunknak, hogy ökörködünk az Age of Empires-ben, és lehívunk egy egész csapat ilyen Shelby Cobrát, hogy azzal lerohanjuk az ellenfél bázisát. És nem ez az egyetlen hasonló kód az Age of Empires 2-ben, van itt még egy őrült majmunk, Furious the Monkey Boy, ami egy pici, normál sebességgel mozgó majmot ad nekünk, aki bár iszonyú nagyot tud ütni, és pár ütéssel leterít bármilyen épületet, relatíve kevés a HP-je, szóval amúgy hamar meghal. De az egyik legviccesebb számomra az Age of Mythology-ból jön. Az O Canada cheatet beírva egy Laserbear névre hallgató egységet kapunk, aki egy kanadai zászlót hord köpenyként, és valamiért van vele néhány majom, a szeméből lézert lő, és iszonyú erős. A következő nem egy hagyományos értelemben vett cheat code, hanem inkább rejtettebb, de attól még népszerű csalási módszer, az óraátállítás. Tehát adott a Metal Gear Solid 3 egyik bossa, igen, megint Kojimát fogom idehozni, hogyha valaki követi a bingo kártyáján, tehát a Metal Gear Solid 3 egyik bossa, The End. Most nem is akarok külön kitérni a Kojima névuniverzumra, de baszki, The End? Mi ez, Linkin Park? Na mindig. The End egy 100 éves sniper, a Cobra Unit legendás mesterlövésze, aki ellen amúgy nem olyan könnyű megnyerni a fightot, mert egyfajtában bujkál és sebez téged, ha pedig kiüt, nagyon messziről kell visszaszaladnod. Viszont van egy csalás ellene, ami semmiképpen sem a tiszta játékosok eszköze, ha ugyanis a fight elején szimplán csak bezárod a PlayStation-t, és megvárod, hogy elteljen 7 nap a valóságban, The End szimplán meghal végelgyengülésben. Vagy hát ugye csalhatunk is, és szimplán csak átállítjuk a dátumot a PlayStation-on, hogy a mentés fájlhoz képest 7 nap elteljen. A technika amúgy annak ellenére, hogy csalásnak számít, speedrunokban gyakran használatos, nyilván azokban a kategóriákban, amik engedélyezik az ilyen jellegű exploitokat, ezzel lehet nyilván a leggyorsabban skippelni ezt az egész harcot.
Egy alternatív univerzumban a Lair című PS3 játék talán inkább a kiemelkedő grafikájáról, a zseniális játékmenetéről híres, hiszen megjelenése előtt mindenki arra számított, hogy a platform egyik legnagyobb durranása lehet. Aztán hiába a neves stúdió, hiába a technikai fejlettség, a játék kritikai és pénzügyi bukás is volt, és a fejlesztő stúdió nem is nagyon csinált utána mást. Ha valami egyéb miatt emlékezetes, akkor azok viszont mindenképpen a teljesen idióta cheat kódjai, aminek az értelmét mind a mai napig senki sem érti. A játékban sárkányokon lovagolsz és harcolsz mások ellen, úgyhogy próbálj meg most így elképzelni, hogy milyen cheat kódok lehetnek egy ilyen játékban. Annyit elárulok, hogy összesen 3 darab kód található az egész játékban. Az egyik unlockolja az istállót, vagy nem tudom, hogy hívják sárkányok esetében, istál sárkány. Szóval a játék végén feloldható dolgot tudsz használni előbb, de nem menthetsz. A másik 2 viszont csak annyi nevet kap, hogy kávé és csirke. Ha beírod a csirke kódot, akkor ezt kapod. Igen, egy random videót, amiben valaki házhoz szállított indiai kaját szed ki a tányérokra. Ennyi. Aztán van a másik, a kávé, ami amúgy egy sokkal bonyolultabb kód, amit ha beírsz, ezt látod. Valaki kávét főz. Ha jól feltételezem, mind a 2 videó a játékfejlesztő stúdió konyhájában készült, és 2 teljesen random videó a játékfejlesztő hétköznapjaiból. De hogy miért? És miért került ez a cheat kód a játékba? Ez valami random jutalom a játékosoknak, vagy egymást trollkodták a fejlesztők, és csak mi nem értjük? Kíváncsi vagyok, amúgy ezen a ponton ki hogy áll ez az egész Silent Hill őrülethez. Én kezdem azt érezni, hogy kezdek egy kicsit túl messzire menni, és itt lenne már az ideje egy nagy magyarázkodásnak az egészek kapcsolatban, mert ez egy egyszerű kis poénból indult, mostanra meg már sokan a személyiségemként kezelik, és egy kicsit el kéne magyarázni ennek a sztoriát, de ezt meghagyom valami livestreambe. Most minden esetre elégedjetek meg azzal, hogy a listát ismét a Silent Hill vezeti el, ezután nem a 2, hanem a 3. Hogy értsük ezt az egészet, beszéljünk egy kicsit minden cheat kód leglegendásabbikáról, a Konami kódról. Fel, le, bal, jobb, A, B, vagy PS kontrollán kör X, stb. A sztori szerint, amikor a Konami egyik fejlesztője, Hashimoto Kazuhisa, a Gradius nevű arcade játék NES portján dolgozott, túl nehéznek találta a játékot, hogy minden teszthez valós időben menjen végig rajta, úgyhogy berakott egy kódot, ami minden power-upot azonnal megad neki, és könnyebben eljuthat a kérdéses részekhez. Amikor a játék kiadásra került, az eredeti terv szerint ki kellett volna venni belőle ezt a kódot, viszont már túl késő volt, és a fejlesztő úgy ítélte meg ezen a ponton ezt kivenni, több bugot rakott volna a játékba, és úgysem tudná meg senki a kódot, úgyhogy végül ezzel a kóddal együtt került polcokra a játék. Végül amúgy nem a Gradiusban, hanem a Contrában lett igazán híres. Itt ugyanis a kóddal 30 extra életet kaphattál, sokáig amúgy nem is Konami kódként, hanem Contra kódként vagy 30 életkódként ismerték az emberek. De nyilván akkor a mém és legenda lett belőle, hogy egybefort a Konami stúdió nevével, és nyilván így vagy úgy minden játékokban felbukkan. Nincs ez máshogy a Silent Hill szériával sem, ami ugye szintén Konami játékként megkapta ugyanezt a kezelést. Ha végigjátszuk egyszer a Silent Hill 3-at, és utána kiválasztjuk a New Game Plus-t, és indítás előtt beírjuk ezt a kódot, akkor először is kapunk egy nagyon jellegzetes hangot. Ezzel jelezve, hogy sikerrel jártunk. De ha elindítjuk a játékot, látszólag nem történt semmi. Nem lett könnyebb a játék, nem változott semmi. Amíg nem találkozunk Douglas Cartland nyomozóval, aki alsógatyában van. Igen. Ennyi az összes változtatás, amit a Konami kód létrehoz, hogy a komoly játékban a nyomozó karakternek hiányzik a nadrágja. Egyszerűen tényleg nem értem, hogy a dog ending abszurditására hogy lehet még egyet ránk kontrázni. Érted rá? Kontrakód, érted? De sikerült. Zseniális élmény, köszönöm szépen, Konami. Melyik volt a kedvenc cheat kódotok gyerekkorotokban? Büntetnétek egy csalásért azt, aki alsógatyás detektívvel játsza végig a Silent Hill 3-at? Beszélgessünk a kommentekben, vagy a Discord szerveren, vagy az élőadásokban kedden meg csütörtök esténként, vagy hétfő szerda délelőtteként, nem tudom, kicsit összevizolnak streamek. Utóbbi időkben volt, hogy majdnem minden, szóval gyere a Discord szerverre, mert akkor biztos nem maradsz le az értesítésről, ha váratlanul elindulna. Addig is, mint mindig, most is sokat segít, hogyha lájkoltok, kommenteltek, feliratkoztok, követtek mindenütt máshol, Instán, TikTokon, akárhol, várok titeket legközelebb is. A csatorna támogatója az Unibet.